Amikor megbetegszem és náthás leszek, akkor anya mindig C-vitamint ad nekem. És attól hamarabb meggyógyulok. Azon gondolkodtam, hogy amikor még nem volt C-vitamin, akkor hogyan gyógyultak meg a gyerekek. És azt is tudom, hogy régen a hajókon megbetegedtek a tengerészek a hosszú hajóúton. Skorbutot kaptak, mert nem ettek C-vitamint. És amikor kitették a betegeket egy szigetre meghalni, ők meggyógyultak, mert a szigeten sok növényt ettek, amiben volt C-vitamin. Most mennyivel egyszerűbb nekünk? Ezt a csodaszert Szent Györgyi Albert találta fel paprikából, amit nem akart megenni vacsorára, mert ahogy én sem szeretem, ő sem szerette a paprikát. Inkább elvitt a laborjába, ahol sikerült ebből C-vitamin csinálnia. Nagyon hosszú élete volt, 93 évig élt, és ő is fogyasztotta a C-vitamint, amitől egészséges maradt. És persze okos is volt, hiszen feltaláló volt. És még milyen is volt? Nem csak egy szobába ült, és kutakodott egész életében, hanem izgalmas dolgokat csinált. Volt a háborúban, de nem szerette a harcokat, ezért fegyverével karon lőtte magát, hogy ne kelljen a háborúba lennie, és haza tudjon jönni. Tudott autót, motorbiciklit is vezetni, motorral is járt a világban. Nagyon sportos volt, teniszezett, síelt, kerékpározott, korcsolyázott, úszott és repülőt is vezetett. 70 évesen megtanult szörfözni, 92 évesen pedig hátraszaltózott a vízbe. 44 évesen Nobel-díjat kapott, amit csak a világ legokosabb emberei kapnak meg, pedig az iskolába először nem is volt jó tanuló. Titkos ügynök is volt, de lebukott. Bujkálni kellett neki, de megmenekült. Amerikába élt sokáig, ott is kutatott. Nagyon örülök, hogy jó, hogy akkor élek már, amikor feltalálta nekünk a C-vitamint, amit bármikor beszedhetek, amikor kell. Én büszke vagyok rá, hogy ő is magyar volt, mint én. Mm.